Egy pár éve észrevettem magamon valamit, amit nem volt jó érzés észrevenni. Egész nap csak képernyőket bámulok, és semmire nem tudok rendesen odafigyelni. Manapság szinte mindenki szét van esve. Kevesen vannak, akik hosszasan képesek odafigyelni úgy bármire is. De így egész egyszerű lett az élet receptje. Aki megtanul fókuszálni, az sikeres lesz. És nyugi. Az, hogy tudunk-e fókuszálni, az nem valami velünk született dolog, hanem egész könnyen meg lehet tanulni. Ezt fogjuk most csinálni. Segítek neked 7 apró trükkel, hogy végre te irányítsd az agyadat, és ne pedig fordítva. De van még egy csavar. Mivel mostanában annyit dolgoztam, meg kisbabáztam, hogy alig maradt időm a szórakozásra, Dórinak az a szuper ötlete támad, hogy a szabadnapomon menjek el a 3 régóta tervezgetett bakancslistás helyemre. Úgyhogy most elmegyek, és közben megtanítom neked azt a 7 trükköt, amikkel végre megtanulsz fókuszálni. Azt mindannyian tudjuk, hogy a telefonunk az egyik legzavaróbb dolog, amikor fókuszálnunk kéne. És ilyenkor jön a jó tanács. Töröljünk le minden social médiát, és menjünk digitális detoxra. Még én is javasoltam egy ilyet az egyik videómban. De nem csak ez a megoldás létezik, ha csökkenteni szeretnénk a képernyőidőnket. A mély fókusz kialakulásához idő kell. Egyes kutatások szerint akár 40-50 percbe is beletelhet, mire igazán mély fókuszba kerülünk. De itt jön a probléma. A telefonok megtörik ezt a folyamatot. Ráadásul elhisztük, hogy egyszerre több dologra is tudunk figyelni. Például a munka közben felugró értesítésekre. De ez csak egy illúzió. Valójában az agyunk csak nagyon gyorsan váltogat a feladatok között, és ez nagyon gyorsan mentális fáradtsághoz vezet. Itt van 2 dolog, amiket nagyon könnyen megtehetünk, hogy gyorsan javítsunk a koncentrációnkon. Az első, hogy némítsuk el az értesítéseket minden eszközön, ami a közelünkben van munka közben, legyen az telefon, tablet vagy okosóra. Még jobb, ha ezeket a zavaró tényezőket átvisszük egy másik szobába. Nem lesz olyan könnyű a telefonhoz kapni, hogyha nincs kartávolságra. De ha ez a tipp valamiért mégsem tetszik, akkor használj fókuszálós appokat. A második tipp. Ne nézzünk vagy hallgassunk dolgokat munka közben. Azok a filmek, zenék, videók vagy sorozatok, amiket azért rakunk be, hogy kevésbé legyen unalmas a munka, valójában csak leterhelik az agyunkat és megnehezítik a gondolkodást. Nem azt mondom, hogy semmilyen munka mellé ne hallgasson senki, soha semmit, de hogyha valamire komolyan oda kell figyelnünk, akkor azt érdemes csendben csinálni. És ha már a csendet említettem, most itt vagyunk a Kopaszigáton, megyünk a végébe, ami egy nagyon csendes, idilli hely, és nekem konkrétan bakancslistás tervem az, hogy ott kávézzak egyet, és nem sokára oda is érünk. Ha létezik bármi, ami tényleg képes átprogramozni az agyunkat, hát ez az. Ami most jön, azt nem én találtam ki, hanem ezt egy csomó tudományos kutatás alátámasztja. Ezekben a kutatásokban a tudósok megkérték a tesztalanyokat, hogy csukják be a szemüket, és 15 percen keresztül figyeljenek a légzésükre. Tehát arra kellett koncentrálniuk, hogy mit éreznek a testükben. És hogyha a figyelmük elkalandozott, csak vissza kellett térniük a lélegzetükhöz. Igen, ez elég uncsinak tűnik, de működik. Ha a kutatásban az alanyok csak egyetlen egyszer megcsinálták ezt a gyakorlatot, az egyértelműen jó hatással volt a fókuszálási képességükre. Le tudták vele csökkenteni a későbbi figyelemelterelődéseiket, elkalandozásaikat, azaz a figyelmük minden további gyakorlás nélkül nagyot javult. Amikor ezt régebben olvastam, annyira megtetszett, hogy eldöntöttem, hogy ezt még ma ki kell próbálnom. Aztán olyan 2 hétnyi halogatás után rá is vettem magam. Leültem, becsuktam a szemem, indítottam a telómon egy 15 perces visszaszámlálót, és végig nagyon figyeltem a légzésemre. Mikor is van a beadandóm határideje? Hú, ez de unalmas. Végig igyekeztem rajta kapni magam ezeken a gondolatokon, és mindig visszatértem a lélegzetemhez. És tényleg, sokkal fókuszáltabbnak éreztem magam egész nap. Lehet, hogy nem hangzik túl csábítóan, sőt, lehet, hogy egy hatalmas időhúzásnak tűnik, amivel nem hogy felgyorsítanád a munkát, hanem csak tologatnád azt. Én semmi olyanra nem kérlek meg, amihez nincs kedved. Viszont remélem, hogy egyszer majd ráfordítod ezt a 15 percet magadra. Végül is, ez a negyed óra csak rólad szól. Egyszer hallottam egy durva dolgot ezzel kapcsolatban. Ha nincs 15 perced magadra, akkor nincs is életed. Ouch! Egy másik technika a Pomodoro módszer, és egyébként közben meg is érkeztünk. Szóval a Pomodoro módszer, ez elég elterjedt, lehet, hogy már te is hallottál róla. Így kell csinálni. Egy időzítőt indítasz, és 25 percig intenzíven fókuszálva dolgozol. Majd 5 perc szünet következik, és hogyha ezt összesen 3-szor megcsináltuk, akkor jöhet egy nagy 30 perces szünet. Ezek a taktikai szünetek segítenek elkerülni, hogy nagyon elfáradjon az agyunk, és így sokkal többet tudunk kihozni az agyunkból. A legjobb, ha a visszaszámlálót nem a telefonodon indítod, hanem egy olcsó konyhai időzítőn. Ha gondolod, pont találsz ilyet az ipon.hu-n, és ha már ipon.hu, ha kommentelsz bármit ehhez a videóhoz, nyerhetsz egy 50 000 forint értékű ipon ajándékutalványt. Next.
Milyen szép helyre hoztalak, ugye? Hamarosan kiderül, hogy miért, na de vissza a fókuszhoz. Sokszor nem is az a baj, hogy elkalandozik a figyelmünk. Van, hogy sikerül fókuszálni, de mégsem tudunk megugrani egy feladatot. Az agyunk mintha lebénult volna. Ha ez történik, csak álljunk fel, és járjunk kicsit a szobában. Van egy idegpálya az agyban, ami összekapcsolja a döntéseink meghozását és a problémáink megoldását a mozgással. Úgyhogy használjuk ki ennek a pályának a segítségét. Hogyan? Hogyha a mozgásunk össze van kapcsolva a döntéseinkkel, meg a probléma megoldásunkkal, az azt jelenti, hogy a mozgás segít abban, hogy nem maradjunk meg görcsösen egy adott megoldásnál. A mozgással könnyen új nézőpontból tudunk látni egy problémát, és már csak egy kis minimális mozgással, mint ez a séta, szabadabban áramolhatnak a gondolatai. Biztos neked is megvan, amikor egy séta során megjön a világ legjobb ötlete. De a mozgás tökéletes ellentéte is sokat tud segíteni. Ha már úgy érezzük, hogy teljesen elegünk van és képtelenek vagyunk dolgozni, akkor meglepően nagyot segíthet egy kellemes zuhany, már ha van egy zuhany a közelben. Az ilyen agykikapcsoló dolgok közben, mint a zuhany, a tudatos énünk egy kicsit a háttérbe lép, és ahogy ellazulunk, könnyebben jönnek elő a tudatalattinkból a kreatív ötletek és a megoldások. Ironikus módon pont akkor lehet a legjobb ötleteket meg megoldásokat találni, ha nem feszülünk rá egy problémára. Ha nagyon extrém vagy, itt egy kihívás. Próbáld ki, hogy hagyod magad egy kicsit unatkozni. Elsőre furcsának tűnhet, de az unalom a kreativitás legjobb alapanyaga. Én is észrevettem magamon, hogy amikor nincs folyamatosan bejövő inger, akkor az agyam szabadabban kezd szárnyalni, és sokkal kreatívabb ötleteim születnek. De egy jó ötlet mit sem ér, hogyha nem tudunk mély munkaüzemmódba kapcsolni. Na de hol van a mély munkaüzemmódhoz a kapcsoló? Biztos nem ezen a csepeli gyártelepen, de itt van egy gokárt, ahova már évek óta tervezek eljönni, és aztán a gokárt után jön életem legizgibb bakancslistás helyszíne is. Van egy másik, kevésbé ismert ciklus is a szervezetünkben, ez pedig az ultradián ciklus. Ez egy nap alatt többször is megismétlődik, egy ilyen ultradián ciklus nagyjából 90 percig tart. És ilyen ultradián ciklus a fókuszálás is. Az agyunk kb. 90 percig képes egy blokkban fókuszálni. Én erről még sosem hallottam, egészen pár évvel ezelőttig, és meg voltam győződve róla, hogy egész nap képes vagyok tanulni vagy dolgozni. Persze aztán egy ponton mindig feladtam, és nem egy vizsgám ment rá, hogy az agyam ellen próbáltam dolgozni. De ha együttműködünk ezzel a ciklussal, akkor sokkal jobban is ki lehet használni az agyunk erőforrásait. Ez tök jól hangzik. De hogyan lehet ezt a gyakorlatban kihasználni? Úgy, hogy olyan 60-90 perc fókuszálás után érdemes legalább 10 perc szünetet tartani. Így a következő 60-90 percet teljes erőbedobással tudjuk majd nyomni. És ha ezt kipróbálnád, akkor egy figyelmeztetés. Nyugi! Nem lehet rögtön szuper fókuszba kapcsolni, úgyhogy ne bánt, ha először nehezen megy a munka. Ez teljesen természetes. A fókuszált állapotba kerülésnek konkrétan a része az, hogy először kényelmetlenül kell érezzük magunkat. Amikor aztán sikerül elmélyülni, akkor szinte magától fog repülni az idő. De ezt biztos te is ismered. Az az igazság, hogy ez mind nem nagyon fog működni, ha nem figyelsz oda a következő dologra. Ha szeretnénk megtanulni jól odafigyelni, akkor a kutatások szerint olyan 7-9 órányi jó minőségű alvásra van szükségünk, és ezt tudom, hogy már ezerszer hallottad. De ha ezt nem tudjuk lealudni, az egyértelműen mérhetően csökkenti a koncentrálási képességünket, azaz nem tudunk fókuszálni úgy igazán semmire. Amikor a 20-as éveim elején folyton nagyokat éjszakáztam, akkor valahogy mindig sikerült jól teljesítenem. Fogalmam sincs, honnan vettem az energiát, de éppen emiatt nem is vettem túl komolyan az alvást. De így megöregedve már más a helyzet. Amikor megszületett Vince, az olyan volt, mintha egy úthengerrel mentek volna át rajtam. Kialvatlanságtól teljesen lelassultam, és valahogy semmi nem fért bele az időmbe. Hogyha visszatekersz a csatornámon, akkor láthatod, hogy a videó készítését is szüneteltetnem kellett, mert a normális munkám mellett semmi időm nem maradt a szenvedélyemre. Most már nagyon odafigyelek, hogy jól aludjak, mert hiába lenne sokkal több időm akkor, hogyha kevesebbet aludnék, lényegében semmire nem tudnám használni az agyam abban az extra időben. Ugye már mondtam, hogy a mozgás is sokat segíthet a fókuszálásban, de nem csak az említett, hanem már napi 20 perc séta is sokat segít abban, hogy megnövelje a dopamin szintünket, ami sokat fog nekünk segíteni a tanulásban vagy a munkában is. És a légzésünkre is érdemes odafigyelni. 3 dupla sóhaj újra tudja indítani az idegrendszerünket, kb. Fél perc kell neki. Megmutatom, milyen egy dupla sóhaj. Azaz egy hosszú be, még egy rövid be, és kifúj. Sokat gondolkodtam azon, hogy hogyan tudnék biztosan segíteni abban, hogy amikor leülsz tanulni vagy dolgozni, akkor tutira oda tudj figyelni. Összeszedtem neked a legjobb fókuszálós gyakorlatokat, amiken most élőben végigvezetlek. Aztán együtt fogunk fókuszálni arra, amire csak szeretnél. Gyere, együtt menni fog!